Pimp Thy Mind. Magyarország legőszintébb mozi csatornája. Sziasztok, itt vagyunk újra. Sziasztok. Végre elérkezett a Fallout kibeszélő ideje. Ez egy full spoileres kibeszélő lesz. Bár nem is értem, hogy bárki miért kattintaná egy videóra, ami egy egész sorozat évadnak a kibeszélője, úgyhogy ha nem látta. Abszolút. De még mielőtt elkezdenénk az érdemi kibeszélőt, beszéljünk már egy kicsit az Áberről, mit szólsz? Jó, meg jó, hogy nincs itt, úgyhogy akkor most végre. Igen, de közben ugyanakkor érezzük azt, hogy a szelleme itt lebeg közöttünk. Abszolút, abszolút. Tehát, hogy eredetileg ugye ez úgy volt tervben, hogy majd az Ába is megnézi, és akkor ez egy három emberes kibeszélő lesz, de hát neki nem tetszett. Szerintem így kb. 3-4 rész után annyit írt a közös chatben, mit írt, hogy gyerekek, ez egy nagy szar. Igen, ez egy eszement idiótaság. Ezen kilépek a Pimp Thy Mindból. Jó, nem nyilván, de hogy... Tehát szarozta. Aha. Szarozta a Falloutot a mi fiunk. Ez fájt azért egy kicsit. Tudod, mi fájt nekem még? Amikor a Lucy-ra azt mondta, hogy szerint az végig egy szellemi fogyatékos. A Lucy? Aha. Fantasztikus. Karakterébe van. Így annyira imádom. Jó. Az baromi jó az a rajz, azt majd be fogom linkelni, amit küldtél három színésznőről, és köztük... Várja? Nyugodtan. És köztük a Emma Stone-ról, tudod? Igen, az Emma Stone-ról küldtél egy... Anna Taylor-Joy. Anna Taylor-Joy meg a Lucy, és mindig mellett volt egy ilyen... cartoon figura, és az övé tisztára. Teljesen. Már most, hogy melyik meséből van. Nem tudom, de fantasztikus. Tényleg egy ilyen kis kacsacsőrű emlős, annyira aranyos. Na mindegy, szóval őt szarozta le az Ábi, aztán mit csinált még a mi fiunk? Fogta, és letöltötte a Fallout 3-at, vagy a New Vegas-t, ezt már nem tudom, ami mellesnek minden idők egyik legjobb játéka. És mit mondott rá? 5 percig játszott vele, aztán azt mondta, hogy fél Gyuri, ez már hülyén néz ki. Hát ez borzasztó. Ez borzasztó. Tehát, hogy azt mertem, hogy nem minden idők legjobb játékára, 5 perc után, hogy ez már, tehát hogy grafikailag ez az ő igényének már nem felel, meg úgyhogy letörölte. Sőt, hát mi lett volna, hogyha a Fallout 2-t tölti le, amire azért a fanboyok azt mondják, hogy az minden idők legjobb Fallout játék, én sem szoktam Fallout 2-vel, azt most már letöltem. De megértem a szintugást, nem megértem azt, hogy a Fallout 3 ma már baromira elavult, szerintem a 4 is szarul nézett ki, már akkor, amikor kijött. Ugye mindenféle hülyeséget mondott rá a Todd Howard, hogy next gen graphics, meg 10 times the pixels, ilyeneket mondott. Fú, borzasztó volt egyébként. Na mindegy, de hogy ettől még fantasztikus a játék. Okay. De hogy most mihez kezdjünk egy ilyen emberrel ezek után? Tehát, hogy hát kicsit én ezt úgy érzem, hogy a szívembe szúrta a kést. Az a baj, hogy az Áber belépett akkor így ezáltal abba a kategóriába. A bukottak. Egy mémet is láttam, hogy én... játszottam a Fallout játékkal először, utána pedig láttam a filmet, te a filmet láttad, és utána játszasz a játékkal, nem vagyunk ugyanolyanok. Yeah. No ugye? Bueno. Jó. Na most, akkor képzeljük el azt a szituációt, hogy mi lenne, hogyha az Ábert belehelyeznénk a Fallout világába, konkrétan a sorozat világába. Bár mi lenne? Volt Dweller lenne? Igen, természetesen volt. Tehát a menedékben. Hát azt mondom, hogy... Bátornak kellene fenn azért. Figyelj, helyettesítsük őt be a jelenlegi hasonmásával. Tudod ki a hasonmása? Mert hogy tucatjával írtátok, és egyébként nagyon helyesen. De rólam ki a videó, pedig ott sem vagyok. Jó. A Woody Allen, vagy ki? Woody, nem, hanem a Fallout, a sorozatban van egy megfelelője az Ábernek. Jó, az öccse. Igen, köszönöm! Több tucatjával írtátok ezt, és tényleg nem csak az, hogy az arc, de hogy az egész test, a fizikum, minden. Tehát, hogy egy az egybe az Ábi, tehát, hogy akár egy petéjükre is lehetnének az a srácok, aki mellesleg a Norm névre hallgat. Normi. Szóval a lényeg az, hogy ha kinyílna a zsilipajtó, és az Ábel a Norm testében egyébként mindegy, kilépne az ajtón, és bezárulna mögött, tehát nem a Lucy menne ki. És meg lehet egy csótányt átfutni. Még jó, az sem. Nem, de hogy szerinted mennyi ideig húzna, és milyen halála lenne? Hát, szépen. Szerintem még csak egy Deathclaw sem kéne, hogy megjelenjen. Valószínű, hogy hát nem tudom. Ábi azért talán meglátna egy menedéket, egy házat, és akkor oda beásná magát, és várna, és figyelne. Én azért ennyire... futni Gyurikán. Szerintem az Ábia úgy odakint a pusztaságban egy vallási fanatikus szekta tagja lenne, vagy vezére. De hát, hogy ő szervezné meg a szektát. Szerintem meg a Brotherhood is bevenné, és akkor ő Squire-na? Ő mosna az ágyék kötőit a... És rászállnának, a négyen is minden nap megvennék. Meg egyébként arra gondoltam még, hogy lehet, hogy véletlenül az első vízforrás, amihez eljutna, az nagyon durva radioaktív szar lenne, amiből inna, és aztán gyanútlanul menne tovább, és egyszer csak rájönne a húgyozás, és közben a szervezetében ez a radioaktív cucc, ez nagyon durva savvá alakulna át, ami még, amíg még benn van, nem sebezné. Hanem azonban vizeléskor,
És már nem tudna lehúzni a cipzárt. És nem tudná lehúzni a cipzárt. Passz! És behúgyozna, és lehúgyozna a lábát. A fél lába leszakadna, úgy kb. Mint az Alienben, amikor az Aliensből kifolyik a sav, és sebzi a Nostrum anyajot. Iratkozzatok! Három vesém van, úgyhogy nekem a radioaktivitást kiszűrni a vesém. Tényleg, hallod, hülye vagy ő te... Ő már félig ghoul, érted? Hát, hallod, az Ábel a legjobban felszerelt ember az apokalipszis. Abszolút, tökéletes ember. Jó, ezt elfogadj. A legvégére megdőlt a csapdánk. Ábel, nézz egy picit balra le. Balra le. Nem annyira. Kicsit egyre följebb. Jobbra. Igen, ott egy környék. Nem, a lámpa környékére. De ugye az egészet nézd meg. Ne, nyugodtan felállhat. Ja, igen. Annyira. Fel akartam venni a reakciódat, hogy be fogom vágni. Jó vagy. Ez óriás. Tudod, mennyit szarakodtam, mire belőttem azt a kurva lámpát? Borzasztó. Én mondtad, hogy üljek le ide. Direkt oda készítettem, mindent, mindent lepakoltam, hogy még eszedbe se jusson máshol ülni. Ez király. Ez jó, király. Na és okay. Akkor ezután a kis közjáték után kezdjünk el beszélni akkor végre a sorozatról. Peti, hogy minden tetszett összességében? Hát ugye úgy hagytuk itt a kamerát még egy jó pár hete, két hete, hogy valószínűleg azért ezt a színvonalat tudják majd tartani, és hál' Istennek én úgy gondolom, hogy ha természetesen azon a full gázon, amivel az első rész nem ment, nem is mindig sikerült végigmenni azon az úton, amin tervezték a készítők, illetve néha azért éreztem a számítógépes pályaalkotást is a játékban, tehát néha ilyen mellékküldetésekre elkanyarodtak, hogy aztán végül ugye a fő küldetésre menjenek tovább, és ezért néha ritmusban voltak, de tényleg csak apró egyenetlenségek, de ezt leszámítva én baromi jól szórakoztam az összes része. Nem tudnék filler epizódot mondani, még egy kicsit a menedékben játszódó, tehát az öcsi ágán futó részekre, az elején azt gondoltam, hogy jaj, most akkor minek jövünk ide-vissza, de annak is megvolt a célja. Nekem is ugyanez volt a véleményem. De aztán utána az is kifutott, hogy jajról, igen, ezt értem, megvolt a cél tényleg. Ja. Most angol szót akartam, de kicsit csinálják. És egyébként a világ szerinted jó? Tehát odakint meg az, hogy mennyi mindenkivel találkoznak. Én úgy gondolom, hogy jó, de azt is megértem, vallom, és akkor lehet, hogy most majd azoknak a nézőknek a véleményre vagyunk kíváncsi, akik esetleg nem játszottak a játékot, és úgy nézték meg szűzen a filmet, de vallom, hogy alapvetően ez inkább nekünk készült, azoknak, akik játszottak, ők könnyebben vonódunk be, hiszen mesteri volt a megvalósítás a játék és a film között, tehát majdhogy nem tökéletesen hozta a film a játékot, de akik nem játszottak a játékkal, ott el tudom inni, hogy úristen, mi ez a góra nem tudnak reagálni. Góra sem, meg hogy most kicsit 50-es évek style, de elképesztő horror, kis Mad Max, kis... Szerintem az apokalipszis valamiért vonzó. Amúgy ez igaz. Az embereket rohadtul érdekli. Igaz. Én nagyon szórakoztam ebben a sorozatban. A Maximus szála volt az, amit az elején nem fogadtam annyira jó szívvel, mert azért a Brotherhood, amikor meglátod a Brotherhoodban nem is a kis helit, aha, vagy csapatszállítót, hanem a nagyhajót. Aha. Az egy ilyen big what the fuck pillanat, igen, az általában a vége fele van. Mint az a Marvel, mi az a... Igen. Szóval, hogy az egy ilyen nagy dolog, meg tök jó az, hogy a játékban a Brotherhood azért ugye a háttérben van, igen, egy frakció. Nem tud először a szándékaikat. Nem tud sok semmit, és ez jó sötétbe tartani. Jó, hogy van egy ilyen erő, és szerintem... Hát az első rész. Ez nem mondom azt, hogy a Maximus rossz volt, vagy hogy az őszára rossz, csak szerintem ezt a nagy rejtélyfaktort kivették. Aha. Mert az a játékokban van az Enclave, meg ez a frakció igazából, a két nagy frakció. Meg ez, nem tudom, hát az NCR az, nem tudom, New Vegas-ban, vagy már a Fallout 3-ban is benn van. Az NCR ez a... most kinyírnak, North California Republic talán? Ja, California köztársaság, nem biztos. De itt nem az van, hogy azt már lebombázták? Itt már lebombázták, de ugye láttad a zászlót a medvével. Ja, igen, szor, az így van, így van. Illetve hát a jogutó, tehát a végén, akik ugye a szervezkedés mögött, ugye a hidegfúziós örökenergia mögötti Prometheus láng megtalálása mögött vannak, ők ugye az NCR képviselői lényegében. Igen. Mit gondolsz ennek az egésznek a végéről, a záróképekre gondolok? Jaj, ennek nagyon, nagyon örülök, de még egy picit hadd csatoljak vissza te gondolatodra, hogy nem mond, tehát azt mondtad, hogy nem mondom azt, hogy a Maximus rossz volt, én nem azt mondom, hogy rossz volt. Igen. Tehát de egy az egyben a színészek. Változott a véleményem.
a kis, nem is tudom, amikor egy kicsit így morzsolja az a bizonyos szögekből, abszolút. Bizonyos szitukba az a gyerek olyan, mintha Denzel. Vannak ilyen Denzeli kis idegrángásaival lehet így fogalmazni, de nem vagyok benne biztos, hogy rossz színész, de hogy ez nem is tudom, 85%-on keresztül vagy ilyen fejet vágjon, vagy pedig ne bántsatok fejet. Tehát ezt a kettő vagy nagyon unalmas, vagy nagyon bárgyú, vagy én nem is tudom. Tehát színészileg őt, mint a Walton Goggins, mint ugye az Ella, a Lucy karakter, szerintem Kemperbe ez egy, visszafogottabb szerep. Igen. Azért ő az ideje nagy részében gyalogolt egy ilyen kurva egy exoszkeleton vasivatagban. Egyébként azon gondolkoztam, hogy a szarba éli, az túl. Tehát ha 2 órája mennél abba a szarba, meg tud... Mondjuk abban van egy atomreaktor elején valami, ami ellát és elter. Úgyhogy akkor azt kell feltételezzük, hogy ott van egy rendes légkondi, hideg víz, minden szar. Ja. De amúgy ezek, amennyit ezek mentek a sivatagba, gyalog is egyik másik. Tehát, hogy valamelyik fél lábbal, valamelyik szétszakadt lábbal. Volt egy jelenet, amikor bemegy a Lucy arra, vagy a Lucy-t elrángatja a gúlunk oda, ahol el akarja adni. Igen, igen. És ki akarják venni a szerveit, és azon gondolkoz, egy haverom dobta ezt be, hogy szerint az mekkora életképtelen fasság az a rész, mert hogy oda gyakorlatilag ott a Lucy simán kinyír bent mindenkit. Tehát, igen. Hogy az egy ilyen szervkereskedő központ, nagyon fontos potionök vannak ott a gúloknak, stb. És lazán faszán bele tud a sétán, és mindenkit kinyírni. Hát van ott 2 szerencsétlen csába kiőrzi az egészet, tehát nem is érted nagyon. Ja. Viszont a gúlok mennyire? Az első feral gúl, vagy így fél feral gúl. Akivel találkoznak. Hú, de megváltozik a film hangulata. Hirtelen olyan 28 nappal később zombi jelentbe csöppenünk. Igen, és a játékban azért tudnék, hogy azért ezek jönnek. Tehát a játékban 5 percenként megtámad téged valami. Tehát, és gyorsak. És minden meg akar ölni, enni, kikaparni a szemedet. Itt igazi feralgó nem is nagyon volt, tehát egy teljesen átalakult támadás nem volt. Az a csaj volt talán a legdurvább, de amúgy a gúlok annyira jók, annyira félelmetesek. Velük kell foglalkozni, illetve Peti még, ami abszolút horror jelenet, amikor találkozunk, a Walton Goggins meg a Lucy találkoznak egy olyan gullal, aki épp szintén átalakult. Én erre gondoltam. Ja, arra, én a csajra gondoltam. Én erre gondoltam. De hallod, ez is. A zseniás jelenet. Tudod, miben volt ilyen feelingem? A Brad Pittnek az a zombis filmje, a World War Z, amikor be kell menni, befújja magát valami halálos mérget ad magának, és el kell menni a zombi közt. Mellett, és ott áll mellett a zombis így... Na, hát hogy kattog a fogával, és ott van az arcod mellett, de így nem észlel. Jézus. Meg a hangja is. Marha jó kis ilyen szűrőt berakhattak, de amikor néha megváltozott a hangja, hogy már ilyen feral hangja. Igen. Volt, tehát, hogy ez a horror része a Falloutnak. Szerintem egyébként elsősorban gúlok, és ez tök jó. Most akkor komolyra fordítva szólt, ami a Lucy-t illette az Abel kritikája kapcsán, tehát, hogy amúgy szerintem azok, akik kijönnek ezekből a shelterekből, azok kb. Ilyenek. Igen. Tehát a játékban is ennyire végtelenül bárgyú, naiv. Idealista. Igen, tehát hogy valahogy, te ugye helyre raktak minket itt most amiatt, hogy ez mikor is indul ez az egész. Tehát, hogy megjegyeztem egy életre, én elmondom most mindenkinek, és köszönöm a kommentelőnek. Onnan jegyeztem meg, hogy a Cyberpunk, aminek nincs köze annak a világnak ez a világhoz, az is 2077. Na itt is 2077-ben robbannak föl a bombák, és rá 219 évre vagyunk most. Igen, de hogy amit mondtál, hogy ez a McCarthy korszak, tehát hogy az, amit látunk itt, ez a nyárspolgári, külvárosi amerikai élet, ezekkel a nagy hajakkal, meg a nagyon kedves feleség, ez ugyanaz kicsit, mint a WandaVision világa a sorozatban, és ez ilyen. A Stepford Wives. Vagy Stepford Wives. Tehát ez az ilyen idilli kertváros élet, ahol a feleség otthon vesz, a férje elmegy dolgozni, mindenki mosolyog. Tudod? Igen, igen. És ezzel mentek ezek be, ezzel a világlátással mentek be a shelterbe, és akkor ott szocializálódnak 200 éven át, ami ez az egész dolog önmagát reprodukálja. Tehát amikor kijön bárki ezekből a shelterekből, az se hülye, és tök alkalmatlan a túlélésre, ez benne a jó. Abszolút, és sőt, már ebbe a világban élnek 100 éve, mert körülbelül akkor a játéknak a feltevése, jól értettem, de akkor most egy újabb labdát dolgok, amit le lehet majd csapni, az, hogy valóban ott a hidegháborús 50-es korszak körül konzerválódik a világ, igen. És ugye a következő 100 évben is még az megy, tehát ott akkor már McCarthyról nincs szó, de arról szó van, hogy hidegháborús fenyegetettség, atombomba fenyegetettség, kommunisták, szovjetek, ez még 2077-ben a bomba robbanása előtt is ugye a levegőben van, úgyhogy innentől fogva, és ugye mitől más ez a világ, vagy először nem tűnik föl, de aztán ugye a vége felé rájössz, hogy nincsenek számítógépek, tehát olyan, mint hogyha a mikrocsippek, mint olyanok nem kerültek volna feltalálásra, és az 1950-es évek körüli technológiai fejlődési szintjén
állt meg volna meg a világ, de természetesen azért rá 220 évre is már itt-ott azért vannak futurisztikus elemek, de mégis ez a 20. század közepi technikai fejlődési szint látszódik végig. Térjünk egy kicsit erre a tanácsra. Amikor belelátunk a tanácsba, hogy hogyan, ugye hogy a különféle háttérerők hogyan akarják, meg milyen elképzeléssel megformálni a saját menedékhelyeiket. Igen. Ott azért, amik elhangoznak... Bedanak félmondatokat, amik arra gondoltam azon, hogy na akkor második szezon, harmadik szezon, ötödik szezon. Jaj, nem erre... Tehát ez simán lehetne egy... Mennyire igaz? Minden egyes voltban éppen, hogy ott, ha nem is szezon, de mondjuk egy-két résznyi muníció mindegyik elképzelésben van. Hogy mondják, ezt az ilyen spin-off, na. Ja, tehát egy spin-off, és egy Chinese Shelter. Ja, és tessék, három évad. Tehát a végtelenségig lehet majd ezt fejni. Na de amit akartam mondani, hogy figyelj, ott nem hittem a fülemnek. Ja. Tehát, hogy azért bocsánat, ott ezek a fejesek akkora fasságokkal álltak elő, ilyen emberkísérleti ötleteik voltak. Miért? De tényleg miért? Hát olyan hülyeségekkel álltak elő, hogy csak egy maradjon, meg ilyen mi van? És még ez is egy easter egg volt, ha megfigyeltél, ugye még az előző adásban mondtam, hogy hát, azért azt szeretném, hogyha a Super Mutantek benne lennének a Super Mutánsok. Benne lesznek előbb-utóbb. Ugye most nem voltak, de annyira viszont igen, hogy az egyik menedéknek ugye az volt az ötlete, hogy mi lenne, hogy a katonai kísérleteket csinálnák, és akkor Super Mutánsokat képeznénk illegális bevándorlókból. Igen, de az, hogy később, amikor a játékban oda jutsz egy ilyen helyre, és megtaláld ennek a nyomait, Az nem ennyire nevetséges. Nem. De ez így kimondva, hogy ezt nem gondolják komolyan, hogy ez így indul. Hogy egy hülye kitalálja, és ez a mondat. Igen. Tehát ez ki kéne röhögni? Meg egyáltalán ugye az is, hogy egymással kísérletezünk. Tehát, hogy nem ezeknek a sheltereknek azért alapvetett, azon lehet vitatkozni, tudod, hogy ki hogyan gazdálkodjon, hogyan oldjuk meg a reprodukciót. Igen. Egy csomó minden jó kérdés. De ez nem játék, csesz meg, hogy itt kísérletezzünk majd az alanyainkon, hát oda azért megyünk be, hogy túléljünk. Ja, neki kicsit az, illetve... Nagyon fura. Illetve szerintem ez az egész tanács dologgal ezt a kicsit összeesküvésre, mert hát attól függ, ugye, hogy kit kérdezel, vagy nem, de ezt a Deep State-et akarták szerintem letükrözni. Ja. Tehát magyarul, hogy oké, vannak a kormányok egymáson, van az USA az oroszok ellen, de amúgy a legnagyobb háttérből a mindent, a világ összes vagyonát uraló titkos gazdasági körök és szupermilliárdosok azok, akik a végén azt mondják, hogy igen, akkor most csinálunk egy ilyen volt rendszert, és hát akkor már legyen értelme a volt rendszernek. Mm. Ugye ez a lényeg. Visszatérve még a főgonosz nőre, ő engem rettentően irritált. Igen? A Sarita Chowdhury a neve egyébként, akkor a bombanő volt. Az és Farsi Csajci, vagy én nem is tudom. Igen, és hogy ő vele megint azt éreztem ebbe a sorozatba is, ez is szerintem... Ezt elmondta az első adásban is, kíváncsi vagyok. Igen, ez is áldozatul esett annak, hogy az elején berongyol egy ilyen csapat, élén ezzel a nővel, és teljesen kíméletlen beteg állatok, szarrá ölnek ott mindenkit. Uh-huh. Aztán a végére, amikor találkozol vele, akkor... Kicsit akkor felmentik, igen. Felmentik, és elveszik a bosszút tőled. Igen. Miért kell mindig ezt csinálni, hogy annak egy olyan jó gonosz, az egy olyan jó utánivaló gonosz, de nem, őt is meg kell érteni a végére. Nem akarom megérteni, ki akarom nyírni. Queen of Flames, ugye? Vagy valami, nem is tudom, mi volt a neve, a lángok királynője már. Olyan szar ez, hogy miért kell mindig ezt csinálni. Hát egyrészt, másrészt meg én is gondoltam erre, mert ugye ezt mondtad is, hogy, és még csettintett, és megmondom, hogy nagy igazad volt, pedig nem örülsz akkor most neki, mert ugye mondtad, hogy kíváncsi vagy-e, hogy ezt majd fölmentik, és tényleg fölmentették, de megérted valamelyest, mert ő kit támadott meg, a szuper gonosz, az egész világot fölrobbantó volt ebben igazad főnököket, van. És leszármazottaikhoz tört be az ő világába, ők a szuper gonoszok. De érted? Ő a szuper gonosz, már mint a férfit, a férjük, igen. De ott halomra ülnek, tök ártatlan, de meg rettentő naív embereket, igen. Szarra ölünk, és ő... Akik több generációs utódok, nem mindenki kifagyasztott valaki. Így van, és miért? Jó, persze, nem szent ő. De mondok mást, és akkor most két jelenetet még, ez ilyen nitpicking. Az egyik az, amikor a Luciék lemennek egy másik voltba. Uh-huh. Ott találunk egy más társadalmat, igen. És ott a Maximus lazán be tud sétálni, kb. A nem is tudom, minek nevezzem azt, reaktorszoba, és csak hozzá kéne nyúlni, és kihúzni, és mindenki megmordelne ott szépen, érted? Igen. Ő miért mehet oda be? Ez hol vannak az őrök? Igen, és a csaj rajta kapja, és akkor így... Tehát még ott is egy bárgyú párbeszéd zajlik le, tehát és kb. Fegyvert rántanék rá, tedd le, ne nyújj hozzá. Kettő lépést állt a térdel, ezt kéne csinálni vele. Hát kivezetik, igen. A másik meg az egésznek a legvégén van egy elképesztő jelenet, amikor ugye ott van az a
egyébként elképesztően jól berendezett helyszín, aha, ott van a Kyle MacLachlan, ugye, aha, aha. És hogy látjuk a háttérben a város romjait, és hogy ott van egy ghoul, ugye tudjuk ki, és aha. Hogy az miért van ott? Tehát, hogy az, aha, az ott ült 100 éve, vagy mi, vagy mit tudja, hány éve, az miért van ott? Hogyha az elvileg egy nem akárki. Ez már inkább ilyen easter egg-nek van. Azt tudod, aha, mi az egy ilyen hatásvadász, baromi jól kinéző dolog, de amúgy, ha utána gondolsz, hogy ha azt valakit tiszteltük, akkor az miért van ott? Miért van ott? Mi a szar? Igen, igen, azt nem értettem. Annyira megdöbbentő. Olyan nagy szerep annak nincs. Én először azt hittem, hogy az a valaki, az a Walton Gogginsnak lesz a felesége esetlegesen, vagy valami. Én meg tudom, mit hittem, hogy a főgonosz nő lesz a Lucy anyja. Bár az nyilván... Aha. Itt van kis conflict of interest, de hogy ja, tehát hogy azt hittem, hogy ő lesz. Mindenesetre nagyon érdekes volt, és én nagyon szerettem nézni a Lucy fejlődését, és a Lucy végig egy tök jó ember. Ő a Luke Skywalker valahol, tehát hogy ő az az ember, aki mindenhol a reményt keresi, meg mindenkivel kedves akar lenni. Megkeményíti őt nagyon hamar ez a világ. De valahogy olyan jó volt nézni neki meg a Maximusnak az egymáshoz közeledését, nem? Azt is, meg ahogy egy kicsit úgy érdesedett, tehát valóban az idealista világ azért kezdett hát szöges meg karcos lenni, és ahogy a színésznő is ebből, tehát az Albert megértem ebből a szempontból, hogy azt mondta, hogy jó, hát az egy idióta kis csaj. Egyébként, de ha nem ismered a Falloutot, akkor tök jogos a következtetés, tehát, és valószínűleg irritáló lehet. Majd az Ábi, persze. Jó, hogy ki, hogy... Nem, de hogy bárki, aki nem ismeri a Falloutot, és ezt a csajt kell nézni a maga bárgyúságában, és így szétcseszidek, hogy hallod, az meg fog ölni! Gondolkozzál! Bárgyú sokan mondja, hogy okidoki! Okidoki! Semmi más, de aztán pont olyan 5.-6. rész környékén, ameddig az Ábi nézte, ott kezd el a lány azért úgy keményebb döntéseket is hozni, sőt, sokszor már erősebb lesz sok mindenben, mint maga Maximus, aki pedig kín érdekelt a világban, de ha már... A Maximus fura valahol. Nagyon fura. Mi azt hiszed, hogy ő a debil bizonyos szempontból. De ha már arról van szó, hogy ilyen logikai bukfencek, én egyről nem, tehát egyen nem tudtam valahogy átkeverni magamat, mikor vannak a Maximusnak a flashbackjei, hogy ő kimászik gyerekként a hűtőből, ami éppen túlélt egy atomrobbanást, ugye azzal... Jó, az egy, biztos egy nuka hűtő. Ezt a pólót ajánljuk a figyelmet. Igen, igen, ez egy, hát nem biztos, hogy Nuka Cola, de ez egy japán Nuka Cola talán. Az van, hogy japán Nuka Cola. Fordítsátok le. Egyébként a Nuka Cola, bocs, hogy ne feledd szabad, kérlek. Tehát, hogy a hűtőnél tartottunk, de szerinted ezek a Nuka Colák, ezek radioaktívak? Igen, azok voltak. Én úgy emlékszem, hogy igen, de most lehet, hogy kapok a fejemre. Na igen, tehát, hogy a Maximus kijön a hűtőből. Kijön a hűtőből, de amint kinyitja az ajtót, ugye minden tiszta, forró, szétégett holttestek vannak körülötte, lényegében egy páncélos lovag van mellette, de valószínűleg, hogyha lelépne a földre, akkor ő is itt elégne a kis dorcolja. Mi tört? De semmi baja, nincs rajta égési sérülés, kicsit meg van tán izzadva. Remeg mögött a forróságtól a világ. Mi történik, mikor kinyitják az ajtót? Belül mögötte, ahol a hűtőnek a ventilátora van, ő ekkora lyuk. Tehát, hogy az a mindig lyukas, az végig lyukas volt az a hűtő. Tehát nem 5 centi vastag falai jó, voltak mindenütt. De szerinted atomot dobtak arra a városra? Biztos atomot dobtak, igen, mert atomot. Oda már nem kellett volna atomot dobni. Hát az egy, vagy pedig egy nagyon csúnya dirty bomb volt, mert azért láttad a mother of all bomb. Igen, láttad a jó, kátert, okay. Úgyhogy az valószínűleg atom. Jó, nem tudom, igen, az fura. Az fura, hát, mert ott azért na. Na jó, mindegy is. És akkor még egy színészre azért térjünk ki az arcjátékára, Walton Gogginsnak, mert jó, nem az arcjátékára, de mennyire jó, hogy kapott ő is egy ilyen múltat, egy ilyen flashbackes részt. Én nekem tetszett, hogy ebből a... Én vagyok a filmsztár, ez a Brad Pitt féle, nem tudom, nagymenő, vagy John Wayne, inkább ezt mondanám, John Wayne féle nagymenő, így van, John Wayne, és hogy lesz ebből az emberből egy ilyen kétkedő valaki, aki egyre, az ő fontossága, hogy esik egyre inkább vissza, és hogy lesz inkább, ahogy van egy beszélgetés is, egy inkább termék csak belőle, egy hang vagy egy felvétel, míg a feleség, akivel legelején találkozol, egy színes bőrű az 50-es években, gondolod, hogy jó, milyen rendes ez a fickó, hogy ezt fölkarolta, ő biztos van egy kis titkárnőcske, és nem, így változik meg a dinamika a kettők között, és a fontosságuk is a világ történéseire, nekem ez marhára tetszik, és nagyon tetszik az is, hogy most a Walton Gogginsnak a sztoria még sehol nem futott ki, tehát ez egy nagyon érdekes kérdés lesz, hogy vajon mint kiderült a feleség az egyik mastermind itt az egész Vortex mögött, hogy vajon ők összefutnak-e, kéne ennek lenni egy íve, de és legtöbb jelentben azt gondolta, és ez is tetszett benne, hogy egy rohadt szemét az a Walton Goggins féle cowboy, ja. Hát akár ahogy azzal a kis srácsal is végez mondjuk,
nem is kisrác, hát az a tini fiúval, akik ólomgyűjtő vadászokhoz oda. Jaj, ah, tehát ott is ez rohadése. Megtette volna, hogy nem végez vele, de azért jó, végez vele. De és bocs, és akkor mindjárt befejezem, átadom, hogy, hogy mégis vannak ilyen kisebb visszatáncolás, amikor, amikor úgy gondolod, hogy igen, őt megedzette ez a világ, igen, egy rohadék, de, de, de anélkül, enélkül nem tartani, itt nem élne. Jó, a kiindulási pont nekem ő nem úgy filmsztár, ahogy bármelyik filmsztár. Én azt láttam rajta, hogy ez amúgy kurvára nem szereti ezt az egészet, ő nem bírja azt, hogy oda mennek hozzá emberek, jól kezeli, de hogy ez nagy, ez egy cowboy. Ő a szívébe, a lelkébe cowboy. Az arcjátéka fantasztikus, meg ez a csávó úgy jó, ahogy van, de amit én imádok benne, az a járása, Peti. Teljesen hülyén hangzik. Kis kacska járása. A kis kacska, igen. Ilyen vészjósló, igen. Ilyen nagyon jó. Annyira western emberű. Tudod, kinek van ilyen járása? A Timothy Olyphantnak, a törvényember és fickó. Igen, igen, az, igen. Az is ugyanígy, kicsit az egyik és lába. És most a Star Wars-ban volt egy western sheriff, és ott lehet. Is ugyanígy jár. Ez a két csávó van, aki ilyen egyszerűen annyira elhisz, és annyira menő. Meg az a szétszakadt kabát rajta, igen, az is, de rohadt jó. Fú, igen. Az a balon kabát. Igen, úgyhogy ő fantasztikus, és én nekem nagyon tetszett, hogy figyelj, itt nem az van, itt nincs izé PC-ség, ez olyanokat beverednek a szerencsétlen lánynak, ez olyan geci vele. És nem arról van szó, hogy élvezzük egy ilyen kedves teremtés sanyarú sorsát nézni, hanem arról van szó, hogy elhiszem ezt a világot így. Mert ezek farkasok, és fel akarják falni egymást. Csak azt gondolok, hogy új csere. Igen. Jézusom, az a jelenet is. Nem? Jó, az a... Jó, na, várjál, akkor ki kell térnünk itt az orvosi részre a Falloutnak, mert megint csak abban futunk bele, hogy ugye itt mi szoktuk keresni, főleg én a realisztikusságot hát, az itt ne keresd, igen. De hogy... És akkor az, aki nem ismeri a Fallout világot, az joggal mondhatja, hogy mi a fasz az, hogy egy elrothat újat rávarunk, és igen. Akkor az már működik. És nincs vérmérgezés. Igen, meg hogy óriási halálos sebet kap valaki, és akkor fogok egy ilyen régies kinézetű szurit benyomva, az a steampunk amúgy. Hát vagy csak mi az, leszakítják a lábát és kapsz egy filmcsizmát, semmi baj. Mehetsz. Ja, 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 igen. Jézus. Na, tehát hogy ez egy ilyen játék, mint a legtöbb játékban itt is úgy történik a dolog, hogyha lement a 3-4 HP-t, benyomsz egy szurit és akkor fölmegy. Tehát hogy ez van, most ezt nem kell szerintem túlmagyarázni. Egy esetben el tudom nagyjából fogadni, bár orvosilag értelmezhetetlen az, amikor megissza a gúlos lötyit a Squire, a kis apród, és visszanő a lába, vagy hát így helyreáll a lába. Igen. Igen, tehát, ez nyilván hülyeség, ez logikátlan, valahol ez is, de hogy oké, tehát hogy a gúlok tényleg nagyon sok mindent túlélnek, nagyon sokáig élnek, annyi, hogy rothadgatnak szép lassan, meg szérumot kell igyanak egyébként, aki nem érti ezt a részét, mert nem tudom, hogy ez nem biztos, hogy ez elhangzott, de hogy ugye a gúlok idővel átmennek úgynevezett feralgulba, tehát hogy elvadulnak, és már nem urai önmaguknak, és ilyen zombik gyakorlatilag. Igen. És ezért vissza mindig a Walton Goggins is hogy azt a szmötyit. Úgyhogy még egy jelenet van, amit gyorsan bedobnék, amit nem tudok értelmezni sehogy se. De van az a cucc, ami kijön a vízből, az a nagy rózsaszín békaszerű szar. Nem tudom már annak a nevét, mindegy. Glurp vagy glurp. Mindegy. És az ezt be akarja kapni a Maximusnak az apródját. Igen. És már félig behúzta a szájába, és erre a Maximus a nagy robot testtel megfogja, és elkezdi húzni, és addig-addig húzza, amíg egyszer csak kifordítja azt a lényt, vagy kihúzza a beleit, és az a lény belehal. Mi van? Mi van? Jó. Ennezt nem, azzal nem volt gond, hogy újak voltak a torkában, nem? De azzal, hogy kifordult és bele lett. De te ezt érted, hogy hogy hal meg valaki így? Hát nem. Ilyet még én nem láttam soha. Pedig te nagy szakértő vagy a belezős dolgok. Jó, az igaz. Nem tudom, nekem ott, én úgy néztem, hogy most ezt nem gondolják komolyan. De az ugyanaz a szörny volt, aki aztán a kis egy footage-en is, egy ilyen kis videón is előkerült. Ugyanabban a szörny családba tartozott. Abban a szörny családba tartozott. Jó, lehet. Na jó, összességében én azt mondom, hogy nagyon jól szórakoztam a Fallouton. Tökre hozta a játékélményt. Egy kicsit kietlen volt néha, tehát hogy egy kicsit kevés volt a szereplő, vagy a támadás, vagy az élőlény, de igazából nyilván ez lenne a logikus egy ilyen vészlendbe, egy pusztaságba. Az, amit belengednek a legvégén, az nagyon izgalmas. Látjuk a New Vegas városrészt, és szerintem ott voltak a legjobb történetek. Én úgy emlékszem, hogy a New Vegas az egy fantasztikus hely, és hogyha ott folytatódik ez az egész, akkor bravo, és akkor minimum még két jó évadot kinézek ebből a sorozatból, meglátjuk, hogy mennyire akarják fejni. Szerintem amúgy fejni fogják. Biztos, mert lehet, hogy több lesz belőle sajnos. Igen, és szerintem majd elkezdünk ebbe az irányba menni, ebbe a spin-offosodás. Ez a mellékszál.
van, akinek ez nem tetszik, én így el vagyok ezzel a világgal, szóval ezt tudnám nézni a végtelenség. Én is úgy voltam, hogy 8 rész, és ráadásul nem is a hosszú részek, ha most ez 12 lett volna, azzal sincs semmi baj. És a Bethesdának pedig azért jár a taps, mert én azt hittem, hogy a New Vegas-t kicsit mindig is legalábbis játékos berkekben az érződött, hogy a Bethesda azért... Az nem is teljesen az így van, ezt akarom mondani, hogy kicsit irigyek a New Vegas sikerére, mert bár az ő engine-jük, tehát a Fallout engine, de ezt egy másik stúdió, a híres Obsidian stúdió csinálta meg, és ez nagyobb sikerül lett ez az aljáték, mint az anyajáték maga. És mindenki gondolta, hogy na, lehet, hogy most ha már egyszer a filmet csak a Bethesda felügyeli szakmailag, akkor a New Vegas-t kicsit el fogják sikkasztani, de hát hál' Istennek az utolsó képkockába vételen nem így tűnik. Igen, úgyhogy nagyon jó, és azt hiszem, én nem tudom, te mit gondolsz, de én szerintem ez volt eddig a valaha készült legjobb játékadaptáció. Abszolút, mivel hogy azért túl sok nagyon jó nincsen. Jó, bocsánat, visszaszívom, bocs, a Jinx. Az Arkane jobban tetszett. Az Arkane az még... Az egy gazdagabb történet az első szezonban. Így van, de ha lehet, hogy ott mondani, akkor az Arkane inkább csak nagyon settingnek használja, én nem átszottam a League of Legends-en, nagyon League of Legends világát, az egy alapvetően csak egymást vered és ölöd játék. Narratív szempontból az nagyobb, egy kicsit nagyobb teljesítmény, hogy a Falloutnak ez sikerült, hiszen egy narratív játékot kellett narratív filmnyelvre lefordítani, de valóban, ha a kettős adott egymás mellé teszem, akkor az Arkane-nek egy picit több értékét látom, de ez is 10-ből 8 és de hogy ez mennyivel veri a Last of Us adaptálását? A harmadik rész kivételével. A Last of Us harmadik? Igen, most tényleg. Az a televíziózás történetének a legnagyobb része, legnagyobb pillanata. Ma is. Jó, hát akkor ennyi lettünk. Nem tudok megszólalni. Ennyi lettünk volna mára. Nagyon szépen köszönjük, hogy néztetek minket. Neked is, hogy itt voltál, Peti. Ábi, kapd be. Tartsatok. Legközelebb is. Sziasztok. Sziasztok neked, nem Ábi, hello.